Illés Tamással, a Nyíregyházi Harley Davidson kereskedés generálmenedzserével beszélgetünk arról, hogy múlt héten végül csütörtökön, február 23-án bemutatták a Harley Davidson újdonságait, és most ezeket fogjuk megbeszélni. Hogy mik ezek az újdonságok, és te mit gondolsz róluk, Tamás? Na tehát ez egy kevésbé titkolózós videó lesz, mint a múltkor, mert most már lesz neki érdemi tartalma is. Tehát a múltkor is nagyon szerettem volna elmondani, hogy mi az, amit láttam. A legnagyobb dobás, én azt hiszem, hogy ebbe az évben mondjuk azt, hogy új modellek megjelenése. Például lett egy új Pan America modell, a Pan America ST. Tehát nem tudom, hogy ez mennyire jön át a képeken az internetről. Ez a Pan America, ez egy sportmotor. Tehát ez inkább sportmotor, mint enduro, ugyanis ennek semmilyen terepezős képessége nincsen. Nem csak, hogy alacsonyabb lett a teleszkóp, hanem például az infotainmentbe beállítható riding módok száma is csökkent, tehát nem is tudsz beállítani terepmódot. Van egy érdekesség is ezzel kapcsolatban. Az egyik holland hivatalos Harley Davidson kereskedő találta ki, ő gondolta ezt így át, hogy legyen egy ilyen sportosabb motor, alacsonyabb teleszkópmagassággal, kisebb kerékkel, elől ugye kisebb kerék van benne. Itt volt egy rés a kínálatban, és azért hozták részre ezt a Pan America ST-t, mert erre igény mutatkozott. Az emberek szerettek volna egy ilyen kinézetű, ilyen teljesítményű és megjelenésű motorkerékpárt, ami sportosabb. Ezért jött létre ez a Pan America ST, amin egy kisebb plexi van elől, kisebb belső kerék. Sokan gondolták azt, hogy ez egy felupgrade-elt Pan America Special, de sajnos ez nem így van. Ez jobban hasonlít egy Pan America Standardhez, azaz például ebben nincsen ARH sem. Újból mondom azért, mert ez egy utcai motor, tehát ez nem egy enduro. De azért marad a Pan America a kínálatban, a terepváltozat is. Természetesen, tehát ez a mellé jön be. Egyébként az ülés is más, alacsonyabb profilú, tehát azok számára is megoldást jelentett ez a motor, aki eddig esetleg úgy gondolta, hogy nem fog leérni a lába. Tehát ennek egy alacsonyabb profilú ülése van, és nem külön ülés van, mint a Pan America Special-ön, tehát nincs egy külön sofőr, meg egy külön utasülés, hanem egybe van. Más újdonság, ami érkezett a Tourer családban, az a Street Glide Ultra. Az Ultra Limited abban a formában, ahogy eddig megszokhattuk, az megszűnt. Street Glide Limited van most helyette, ami úgy néz ki egyébként, mint hogyha a Street Glide-ra raknánk fel egy hátsó dobozt, illetve a térvédő rész is megjelenik rajta, ami az ultráknak a sajátossága volt, és ugyebár a Street Glide-on eddig ilyen nem volt. Tehát az egy doboz lesz most, az ultránál régebben ugye ebbe a térbe volt benne a vízhűtő. Most ebben nincs vízhűtő, ide ez megint ilyen kesztyűtartóként funkcionál, mint ahogy az ultrákon ez régen is működött, viszont fontos, hogy a hátsó utasnak nincsen hangszórója, tehát így a háttámla alatt nincsen hangszóró, mint ahogy az ultrákon volt. Hogyha a hátsó utas is szeretne saját hangszórót, akkor azt úgy lehet megvalósítani, hogy például a doboz tetejébe lehet beleszerelni hangszórót. És szerinted ennek mi volt az értelme? Mert pont nemrég beszélgettem egy Harley tulajdonossal, neki Electra Glide standardja van, és ő említette azt, hogy valójában az Electra Glide standard az volt ugye régen az, ami most a Street Glide. Tehát annak csak 2 doboza volt oldalt. Ezután lett az Ultra, úgyhogy raktak rá egy nagy dobozt felülre. Majd utána kitalálták a Street Glide-ot, amire megint csak ugye levették a dobozt felülről. Tehát most megint mentünk egy kört, és akkor most nincsen Ultra, hanem most a Street Glide-ból csináltak Ultrát. Igazából ez egy nagyon jó kérdés, de hogy még tovább színezzem, volt olyan korszak, amikor volt standard, klasszik, ultra klasszik, és még street glide is.
A standard volt a legfapadosabb, annak a motorblokkja az például nem krómozott és fekete volt, hanem annak sima ilyen alumínium színű volt a motorblokkja. Aztán volt a klasszik, ami még mindig nem tartalmazott hátsó hangszóró, de annak már máshogy nézett ki a motorblokkja például. Aztán volt az Ultra Classic, ami a legjobban felszereltebb volt, és ehhez bejött még a Street Glide is, ami dizájnban azért máshogy nézett ki, mint a standard, tehát például annak krómozott volt a motorblokkja, ez a rendkívül sok fekete elem, vagy fekete motorblokk, ez jóval később terjedt el. Tehát Meg a igazából... székház alacsonyabb is volt, ha jól tudom, nem? A ülés Igen, magassága is igen, igen, alacsonyabb volt, mint az igen, Ultra. igen, igen. Tehát igazából a Street Glide régen az egy drága prémium motor volt, tehát azok vették meg, akik szerettek volna mondjuk azt, hogy alapvetően már valamennyire megépített motorkerékpárhoz jutni, ami le van ültetve, ami esztétikusabban néz ki, ami jobban felszerelt, mert például azért tudni kell, hogy régen a standardben még rádió se volt. Tehát ott a rádió helyén csak egy lyuk volt. Tehát, hogyha az emberek szerettek, mondjuk azt, hogy rádió előkészítés volt, szerettek volna bele venni rádiót, akkor előfordult, hogy nem is Harley Davidson rádiót szereltek bele, hanem akármilyet, ami oda belefért. Autómagnót. Valójában igen. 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 Tehát most lesz ez az új Street Glide Ultra, és igen, lehet, hogy valaki el fog ezen gondolkozni, hogy miért van az, hogy egyáltalán ez a motorkerékpár, vagy ez a motor megjelent, de tehát olyan prózai dolgok is szerepet játszhatnak, mint például az, hogy sokan nem tudják áttenni a lábukat. És akkor most így van az a rész, ahol a hangszóró hiányzik, hogy akkor ott jobban át tudja emelni a lábát. Tehát mindannyian ismerünk ilyen embert, vagy mindannyian találkoztunk már ezzel, hogy az ultrának ott van a doboza, és ez a hátsó rész be van építve, és van, aki nem olyan hajlékony, mint egy balettáncos, és ő azt mondja, hogy ő nem tudja a lábát felemelni olyan magasra, és gondot okoz neki az, hogy felüljön egy ilyen motorra. Mik a további újdonságok ezen kívül? A sportsterek azok főleg színben változtak, azonban egy újrahangolt másfajta teleszkóp is megjelent rajtuk, tehát a sportstert érintőleg ez a fő változás színben és a teleszkópok, illetve a másik nagyon nagy változás az pedig az, hogy a szoftver modellek egységesen 117 köbincsesek lettek. És tulajdonképpen megkapják azt a motorblokkot, ami az elmúlt évben a túramotoroknál megjelent, nyilván egy szoftverra optimalizálva. Tehát immár a 117-es blokkal jelenik meg a Street Bob is. Ezen kívül nyilván az összes szoftverhoz tartoznak másfajta színek, másfajta fényezés, de a fő lényeg a nagyobb motorblokk, illetve eltűnt az eddig a Breakouton, továbbá a Street Bobon megjelenő minimál műszerfal, ez a kis csíkszerű, ami teljesen digitális volt, ehelyett a műszerfal helyett egy nagyobb, kerek, analóg műszeregység került ezekre a motorokra, egy digitális kijelzővel. Ez a digitális kijelző, ez nagyobb, mint a bizonyos előbb említett csíkszerű full digitális műszer, ami mondjuk a Street Bobon is volt, és ennek az volt a létjogosultsága, hogy most már a softailokon is lesznek riding módok, tehát a softailokon is választhatsz eső, road és sport riding mód között. Továbbá ehhez mérten megváltoztak a kezelőszervek is, tehát a kormánykapcsolók is olyanok lettek, vagy ahhoz hasonlítanak, mint ahogy a tavalyi évben már a túramotorokra felszerelt kapcsolók kinéznek. A CVO-k azok nem igazán változtak,
leginkább ott színbeli változás van, ami viszont, hát mondjuk azt, hogy újdonság az az, hogy az előzőleg csak egy évre tervezett CVO Road Glide ST az idén is kapható, amit az tett lehetővé, hogy mondjuk azt, hogy az a tavalyi év sikermodellje volt. Tehát a tavalyi évben az rendkívül populáris volt, hogyha lett volna még sokkal több elérhető darab belőle, azt is el lehetett volna adni, de hát az már rég elfogyott, de ebben az évben az újból kapható lesz. Továbbá meglepetésként ért az is, hogy továbbra is kapható a Pan Amerikából is a CVO. Tehát a Pan America CVO is megújult színben egyébként, és nyilván a Tourer motorból is a CVO-k színben megújultak, de a műszaki tartalom az nem változott. Mi egyebet tudunk még elmondani a 2025-ös újdonságokról? Mire számíthatunk még? Az elérhetőség szokott a number one kérdés lenni, hogy mikor lehet ezeket a motorokat megkapni. Most jelenleg az a helyzet, hogy a vevős rendelés az előnyt élvez mindennel szemben, tehát nem tudunk készletezni, nem tudunk raktára rendelni bemutató motorokat, viszont hogyha valaki szeretne valamilyen előbb említett 2025-ös immár Euro 5 plusz szabványnak megfelelő motorkerékpárt rendelni, akkor én úgy gondolom, hogy az optimista becslés az, hogy ilyen márciusban megkaphatja a motorját. Nyilván ez még színtől és típustól is függ, de körülbelül márciusban lesz az, amikor már a motorok érkezni fognak. Valószínűleg minden kereskedés, de ez sem világos még ez idáig, mert nem kaptuk még meg az allokált modelleket. Mindenki fog kapni ennél már hamarabb is, tehát lehet, hogy már februárban, ebben a hónapban is megérkeznek az első fecskék, de ezt nem tudom még. Tehát továbbra is van még mindenkinek, minden kereskedőnek, nekünk is 2024-es modellje raktáron, és meg kell, hogy mondjam, hogy prioritást élvez azoknak az értékesítése, és a Harley Davidson is szeretné azt, hogy ezek a motorok vásárlóhoz kerüljenek, és várhatóan előfordulhat, hogy abból a típusból, amiből netán még több van raktáron, abból később fognak a dílereknek szállítani új 2025-öst. A 2024-es modellekre adtok-e valami kedvezményt a vásárlóknak? Vannak kedvezményes áru 2024-es modellek, amelyek még elérhetőek, és igazából ezeket hirdetjük is különböző platformokon, például a használtautó.hu-n is. Vannak még új ruházati modellek, az előbb említett motorokhoz, az új 2025-ös modellekhez tartoznak új extrák, amelyeket már meg lehet nézni a harleydavidson.hu weboldalon. Ezek nincsenek ingyen, ezek a változások, tehát így emelkedtek az árak. Tehát emelkedtek az árak egy Street Glide esetén körülbelül 900 000 forint az áremelkedés, így a tavalyi évhez képest. Érdemes megvásárolni a 2024-es modelleket, amelyek ugye tavaly megújultak. A 2025 nem hoz műszaki tartalmi változást, kizárólag azt a kötelező változást hozza, hogy immár Euro 5 plusznak felelnek meg, viszont ebből a végfelhasználó semmit sem tapasztal. Ez csak azt jelenti, hogy az OBD csatlakozó több adatot szolgáltat, illetve szigorúbbá vált ez a szabvány, amennyiben a tartósága kell, hogy hosszabb ideig megmaradjon ennek a károsanyag kibocsátásnak. Azonban ez nem tudott meglenni anélkül, hogy különböző változtatásokat ne eszközöljenek a motoron. Ahogy említettem, az emberek ebből semmit nem tapasztalnak, de ez egy árdrágító tényező. Van nálunk 2024-es Street Glide, várjuk a jelentkezőket. És még milyen modellek vannak nálatok, ami... Jelen pillanatban van nálunk itt még Fatboy, illetve van Breakout modellünk is, de még számítunk több 2024-es
motorra, de ahogy említettem, az alokálás az még nem fejeződött be, úgyhogy erről még nem tudok mit mondani. Köszönöm szépen a részletes tájékoztatást. A nézőket pedig arra kérem, hogy iratkozzanak fel mindenképp a csatornánkra, és írjátok meg, hogy tetszik-e ez a formátum, illetve hogy miről hallanátok szívesen, miről beszélgessünk Tamással, Igen. illetve miről készítsünk videót. Már alig várom, alig várom. Én is. Úgyhogy köszönjük, hogy megnéztetek, és sziasztok! Szia Tamás! Hello, hello. Hello.